Üdvözlöm Önöket Eger városából, ez itt a Shoot Off magazin 4. adása. A mai adásban meglátogatunk egy szerbiai versenyt, Egerben itt bemegyünk egy Blue Line vizsgára, majd aztán elutazunk Szlovákiába, a Bátori kupára. És most ugorjunk át Szerbiába, a Požarevácba, a 0-11 Tactical Cupra. Shoot Off. A 0-11 Tactical Cup pályarajzait és lövésszám adatait látjuk. Ez egy level 3-as, 12 pályás, 194 lövéses IPSC verseny volt. A szervező a rajzok alapján úgy gondolta, hogy a 12 pályára beoszt mindent, amit csak elvisel az IPSC, rövid, hosszú pályákat, tagoltakat, egyszerűeket, erőskezes pályát, gyengekezes pályát, és valószínűleg felhasználta a lőtéren az összes rendelkezésére álló mozgócélt. A verseny így nagyon-nagyon-nagyon változatosra sikerült, az élvezeti faktora az egeket verdeste, mindenki mosolyogva a hideg ellenére nagyon vidáman tért haza. Ma reggelre megérkeztünk Požarevácba a 0-11 Tactical Cupra. Ez egy level 3-as szerb verseny, gyönyörű a lőtér, a háta mögött ez látszik is. Sajnos ma már esett a hó, és lehet számítani további hóesésre. Megyünk, meglátjuk, mit ad nekünk ez a verseny. Kolarics Péterrel beszélgetünk, a mai napon a félversenyen ő már túl van. Kóla, hogyan van neked a mai napod, hogyan te érzed? Hűvösen. Tegnap nagyon megörültünk a 20 foknak, most meg itt csak ilyen 6-7-8 fok van, de legalább elállt az eső. Most már azért jobban érezzük magunkat. Nagyon sok mozgóval találkoztunk eddig, nem zavart téged ez a nagyon sok mozgó? Nem, egészen jó. Tetszetős. Pályaépítések? Egyszerűek, de jók. Pályavezetések? Hát az azért lehetne jobb. Várkányi Lacit arról kérdezzük, hogy hogyan sikerült a mai napja eddig. Laci, itt vagyunk kint Szerbiában egy level 3-as versenyen. Nagyon sok mozgóval találkoztunk eddig. Hogy megy neked a meccs? Hát kicsit akadozik még, mert ez az év első meccse. Hideg van, új a fegyver. Már nem tanfólióval lövök, hanem 20-11-es modellel. De kicsit más, majd megszokom. Mennyi akadályod volt ezzel a fegyverrel, illetve jobb-e műszakilag, mint amit ugye lecseréltél? Sokkal, hát most egyáltalán nincs akadályom. Hát még össze kell hangolni, de még van mit finomítgatni rajta, de mondhatom azt, hogy szuperül működik. Fekszik neked ez a pályavezetés, amit itt találunk, és amit kitaláltak nekünk? Fekszik. Hát reggel mondjuk a balkezes pályával, gyengekezes pályával kezdtünk, az nem volt annyira jó. Lefagyott kézzel, utána a jobbkezes pálya, az már jobban sikerült, aztán most már jó az idő is, szerintem, ha így folytatjuk tovább, jó lesz a végére. Mit tudsz mondani erről a versenyről? Mennyire tetszik, nem tetszik? Tetszik, nekem minden verseny tetszik. Neked minden, bármi jöhet? Mindegy, csak lőhessünk, de jó. Szegedi Bencével beszélgetünk egy icipicit itt kint Szerbiába. Bár az idő nagyon-nagyon hideg, kicsit melegszik, talán majd ki is fog sütni. Hogy érzed magadat ezen a versenyen, milyen a verseny? Üdvözlöm a nézőket! A szervezés az kicsit silány, mert nem volt itt eddig sok verseny, de a pályák jók. És hogy megy neked a verseny konkrétan? Jól megy. Nem volt semmilyen akadály a fegyveremnek. Pályákat jól összebírta rakni fejben, tehát viszonylag jó. De most visszatértél standardbe, ugye eddig klasszikra váltottál, most visszatértél standard majorre. Hogy fekszik a fegyver, hogy megy, mennyire vagy vele összeszokva hirtelen? Igazából én másfél évig
40-es tanfóliával lőttem, most viszont 40-es HPS-sel lövök. Jobban szeretem a 40-es, mert 9-es az máshogy működik, az pattog, 40-es az jobban odaver, de azt meg tudom fogni, a 9-es az nem működött. Meg ugye Majorbe a Charlie szinte alfa, és tehát nem kell annyira kicéloznom, hanem mehetek. Tehát tudsz egy kicsit gyorsulni. Igen. Ez is a cél, hogy gyorsulj, vagy a pontosságra fogsz majd rámenni innentől kezdve, vagy mitől féljünk? Igazából nekünk úgy tanítják, hogy először tanulj meg pontosan lőni, és az majd felgyorsul. Akkor szoktam elrontani, hogy akkor szokták az emberek elrontani, hogy elszaladnak maguk mellett. Tehát, a gyorsabban lőnek, mint ahogy tudnak. Inkább próbálok pontosan lőni. Ez nem mindig jön össze, és ezt szokta korrigálni a Major. Hátra van 6 pályád, mit tervezel, ugyanezt fogod csinálni, vagy egy kicsit idegesebben? Nagyjából hasonlóan szeretnék lőni, mert nem bosszantottam fel magam, eddig jól ment, úgyhogy ezt szeretném folytatni. Szegedi Márknak végignéztük az egyik hosszú pályáját, amit bár ne tettük volna, eléggé elrontotta. Szami, mi történt ezen az ominózus 6-os pályán? Nagyon-nagyon sokat álltál, valami a fegyvereddel volt. Üdvözlöm a nézőket! Igen, belülről is érdekes volt, nem csak kívülről nézni a dolgot. Egy ilyen átmozgás közben asztalról fölvett tárat elejtettem, és nem egy újat vettem föl, hanem azt vettem föl a földről. Telement sárral, és ahogy fölütöttem a tárat a pisztolyba, ugye a sár a tárkioldó gomb alá akadhatott, és ezért nem bírt beakadni. Úgyhogy volt egy olyan 35-40 másodperces kis rövid szerelésem, mire megoldottam a problémát. És amikor ez megoldódott, akkor már azért jól ment? Természetesen, folyamatosan jól megy, ezzel együtt is jól megy, hát a hibát el kell tudni hárítani. Hogy tetszik neked ez a verseny, és hogy érzed magadat ebbe a rettentő hidegbe? A múltkori találkozásunkkor nagyon panaszkodtunk az időjárásra, ezzel nekem már annyira nagy bajom nincs. Nem esik az eső, nincs szélvihar, egy 7-8 fokba lövünk. Isten igazából nem ideális, de már sokkal kellemesebb, mint legutolsó találkozásunkkor. Nincs vele nagy bajom. Ez volt a 011 Tactical Cup, egy Level 3-as pisztolyverseny Szerbiában. Shoot off. És vissza is értünk Szerbiából Egerbe, a kazamata lőtérhez, ahol megnézzük, hogy mi történik egy Blue Line vizsgán. Shoot off. Megérkeztünk Egerbe, Tabódi Zolinak a lőterére. Mit kell tudni, Zoli, a lőteredről, mielőtt lemegyünk? Igazából ez egy 20 éve működő lőtér, rendőrségi lőtér volt. A sportklubunk 1 éve vette át az üzemeltetését, csinált belőle sportlőteret, polgári lőteret. Egy olyan lőtérről beszélünk, amin azt gondolom, hogy Európában is egyedülálló. Eger, mint egy történelmi város, a történelmi belvárosában, egy kazamata rendszerben, amiről már mindenki olvasott, mindenki tudott, egy lőtér üzemel. Akkor menjünk is le. Köszönöm, menjünk. Mire is jöttünk mi, mit fogunk itt most tapasztalni, mit jelent az, hogy Blue Line vizsga, miért kell.
és hogy egyáltalán hova keveredtünk mi? Ma egy Blue Line vizsgát tartunk a Kazamata lőtéren. Ez egy továbblépés a versenyzőknek, vagy egy feladat, amit teljesíteni kell a továbblépéshez. Ahhoz, hogy mozgásból olyan IPSC versenyeken, IDPA versenyeken is el tudjanak indulni, mozgásból adnak le és küzdenek le feladatokat, ahhoz mindenképpen le kell tenniük ebből egy vizsgát. A Blue Line vizsga az a vizsga, ami lehetővé teszi nekik azt, hogy ilyen versenyeken is induljanak. Enélkül a vizsga nélkül el sem mehetnek versenyre. Így van, azokra a versenyekre, ahol dinamikus lövészetet folytatnak, mozgásból lőnek, oda nem. Ki lesz a vizsgáztató? A szövetség kinevezett erre megfelelő embereket, akik jogosultak ilyen vizsgákat lefolytatni. Szamóca becenéven működik az a úr sportársunk, aki ma megtartja ezt a vizsgát. Hány főre számítasz itt most ezen a vizsgán? A saját klubunkból 4 fő vesz részt a vizsgán, de mivel meg volt hirdetve országos szinten, még fognak jönni egy páran, nem tudom pontosan mennyien leszünk. Ami azt jelenti, hogy akkor ennyivel járultok hozzá az IPSC-nek az utánpótlásába. Így van, ez egyébként is úgy működik, hogy a szövetség ezt támogatja, a szövetség keretein belül a vizsga és a vizsgáztatás ingyenes, mi azzal járulunk hozzá, hogy a lőteret rendelkezésre bocsájtottuk. Szegedi Márkot alias Szamócát kérdezzük, aki majd vizsgáztatja itt a jó népet, hogy pontosan miről is szól ez a vizsga, hogy néz ki, mi fog itt történni. A vizsga az 2 részből fog állni. Áll egy elméleti és egy gyakorlati vizsgarészből. Ez nem oktatás, tehát itt most jelen pillanatban a vizsgázóknak a lőtéren, a lőtérvezetővel, a klubvezetőjükkel kellett felkészülniük. Egy 8 pontos gyakorlati részen fognak részt venni. Közben természetesen azért én beszélgetni fogok velük arról, hogy mit és hogy kell viselkedni egy versenyen, hogy kell részt venni rajta azon, hogy se másokat, se saját magukat ne hozhassák kellemetlen helyzetbe. Tehát mondhatjuk, hogy az alapoktól kezdjük el ezt a dolgot. Az egész Blue Line vizsgának a története régen arról szólt, hogy egy sokkal összetettebb, sokkal pontosabb lövészetet igényelt, mint amit most meg kell tenni. Régen kötelező volt a Blue Line vizsga részvétele ahhoz, hogy IPSC versenyen induljon, level 3-as vagy a fölötti meccseken, és az, aki le tudta tenni a Blue Line vizsgát, az számíthatott arra, hogy egy jó 60% környéki eredmény fölött fog tudni szerepelni. A mai világban pedig már a Blue Line vizsgának az a lényege, hogy a versenyzők, akik részt vesznek a versenyen, ők önfeledten és jól szórakozva érezhessék magukat a versenyen, ne védhessenek biztonsági hibát, mert ez a legfontosabb, amiről az egész szól, illetve a fegyverkezelésük legyen biztonságos. Akkor ezek szerint a feladatok is majd a vizsgán erre vonatkoznak. A feladatok, mivel az IPSC egyszerű és megismételhetetlen pályákról beszél, ezért ezek a feladatok, ezek részei a minden versenynek. Fegyverelővétel, egylövés, 2 lövés, átmozgás, tárcsere, és ezeknek a rész összetevőknek a vizsgálatáról fog szólni, illetve az elméleti rész pedig egy szabályismeretről szól, hogy mi vonatkozik a lövőre, aki elmegy a versenyre, milyen divízióban, milyen kategóriában, milyen feltételekkel tud részt venni egy versenyen. Sípjerre fegyver elővétel, és 2 lövés a papírra. Biztosít, tokba tesz. 3:45. Ezt ettől gyorsabbra vegyük, jó? Másodperces időlimit van, célok egymástól 3 méter távolságban nagyjából. A lövésszám 4 összesen. És most, hogy végeztünk Eger belvárosába Szamócáék vizsgájával, indulunk rögtön Szlovákiába a Bátori kupára, egy level 3-as IPSC versenyre. Shoot off. A 9. alkalommal Szlovákiában Csejtén megrendezésre került Bátori kupának a pályarajzait és lövésszámadatait látjuk éppen.
Ugye ez egy közel 250 lövéses, 14 pályás, level 3-as, nagy és igen nehéz nemzetközi IPSC verseny. Mondhatjuk azt, hogy hagyományosan ez a verseny az, amelyik minden évben megnyitja az európai IPSC szezont. Ennek megfelelően minden évben nagyon sok versenyző jelentkezik erre a versenyre. Ez idén sem volt másként, több mint 330 fő jelentkezett valamely divízióban. A rendező szándéka egyértelműen az volt, hogy a kilátogató versenyzők jól érezzék magukat, de gondolt azokra a versenyzőkre is, akik már magasabb szinten űzik a lövészetet, nekik mozgó célokkal kedveskedett. 14 pályából 12 pályán találtunk mozgócélt, és az sem volt ritka, hogy egy pályán több mozgócélt helyezett el. És meg is érkeztünk Szlovákiába Csejtére, a 9. Bátori kupára, ez a szezonnak a kezdő nyitánya. Level 3-as versenyre azonnal mindjárt becsatlakozunk, és megmutatjuk a 14 pályát, hogyan is néz ki egy nagy verseny. Szarvas Petit állandó szakértőnket megtaláltuk itt a versenyen. Kérdezzük tőle, milyen a verseny, hogy tetszik, hogy haladsz? A verseny jó, a bátori az mindig ilyen technikás, nagyon sok mozgós célokkal van, hát nehéz. Haladok, most inkább a találatokra koncentrálok, mint az időre, mert standardből átmentem klasszikra, és hát ez még új nekem, de jó. Mi a mai napnak még a hátralévő terve? Ugyanezt fogod folytatni, vagy taktikát váltasz? Nem, maradok ennél, még össze kell szoknunk az új kategóriával. A sok-sok mozgó, az mennyire zavar téged? Imádom őket. Imádom a mozgókat. Hát zavar, persze, hogy zavar, miért téged nem zavar. Engem így most így nem zavar, csak a lőni kell. Igen, hát főként akkor engem is. De megbirkóztam velük, eddig még szerencsére mozgóban nem lőttem. Igazából egyáltalán nem lőttem miszt. Remélem ezt a jó szokásomat meg is tartom erre a versenyre. Évkezdésnek egy nagyon jó meccs. Úgy gondolom, igen, egy kicsit, ha a nap sütne, egyébként sokkal jobb lenne. Délelőtt már sütött? Ja, de hát ez elmúlt, most meg fázom. Itt vagyunk a 9. Bátori kupán, és elcsíptük a rendezőt, Dusan. Dusan, tudjuk, hogy ez az évkezdő verseny, a legjobb versenyek tavasszal, ugye a Bátori kupával kezdődnek. Hogy alakult a szervezés, és hogy álltok most a versennyel, így, hogy most lősz te is, mennyire tetszik neked a saját versenyed? Bátori Cup je vlastne prvý bodov 3 v našom regióne. Štandardne toto už je 9. ročník. Budúci rok máme výročie 10. ročníku. Máme tu pretekárov, 290 pretekárov vlastne z 8 krajín sveta. Tentokrát sme využili naozaj všetky technické zariadenia, ktoré sme mali. Máme tu 12 kývačiek, 7 húpačiek, máme tu veľmi rýchly pojazd, máme tu veľmi technické stage, dynamické, ale na každom stage, aj na tých krátkých, sú veľmi náročné a veľmi technické pasáže. Tento pretek som si aj ako matchdirektor strelil. Samozrejme, každý stage je tu naozaj ťažký. Po tom týždni práce je to taká daň za to, že poriadate preteky, nikdy ten pretek nestrelíte úplne dokonale. S tým sa ale treba zmieriť, myslím, že strieľam taký svoj horší štandard. Na záver by som chcel poďakovať všetkým našim sponzorom a všetkým našim partnerom, ktorí nám pomáhajú tento pretek usporiadať. Nadviazali sme spoluprácu s Firearms United, ktorí vlastne sa snažia zmierňovať alebo tlačiť proti drakonickým zákonom zbraňovým na obmedzovanie zbraní v Európskej únie, čo je, myslím, naozaj pre náš šport úplne likvidačné. A tiež by som chcel poďakovať samozrejme výcvikovému stredisku RDA, ktoré vlastní túto strelnicu a ktoré nám vlastne ako športovému klubu zapožičiava strelnicu a všetky technické zariadenia a všetko vybavenie a vlastne umožňuje nám tento pretek robiť na takejto úrovni, akého robíme.
Enikő, erre versenyre mennyire tudtál készülni? Holnap lősz ugyan, de tudtál vele valamit felkészülni? Tudtam, természetesen igen, minden nap gyakoroltam. Tele van ez a verseny mozgóval, a mozgó célokra tudtál-e valami különleges módon felkészülni? Természetesen ezt is megoldottam, mint minden mást. Kitaláltam egy speciális mozgót. Ábel, itt vagyunk Csejtén, épp azt nézem, hogy milyen koszos a kezed. Mitől ilyen koszos a kezed, Ábel? Hát mert dolgoztunk, versenyeztünk elsősorban azért. És egy jó hosszú versenyről van szó, úgyhogy nem hiába kezdünk koszosak és fáradtak lenni. Te már elfáradtál? Eléggé elfáradtam, de még gyűjtöm az erőt az utolsó pár stage-re. Mennyi van még hátra? 3 stage-et fogunk meglőni még. Én is? Azt hiszem, igen. Akkor én is fáradt vagyok. Neked ez hogy fekszik, ez a sok-sok mozgó? Nagyon jó egyébként, tehát nagyon jól szervezett versenyről van szó, de egy kicsit így szezonkezdésnek túl erős, tehát nagyon-nagyon különbözőek ezek a mozgók. Az egyik lassabb, gyorsabb, másiknak más a holdpontja, gyakorlásnak és élvezetnek nagyon jó, de mondjuk egy-két ilyen bemelegítő verseny lehet, hogy jó lett volna ezelőtt, csak hát sajnos nem volt rá lehetőség. 11 pálya után mit mondasz, hova várod magadat? Hát a középmezőnyben alapvetően, még azért ez az utolsó 3 stage sok mindent eldönthet, meglátjuk. Eddig a kihívásoknak megfelelően elégedett vagyok a verseny. Mit fogsz tenni annak érdekében, hogy a következő versenyen ne legyél ennyire fáradt, és mondjuk azt, hogy gyakorlottabban menjenek a mozgók? Hát kicsit többet kellene aludni, és egy kicsit többet gyakorolni, de szerintem a lehetőségekhez képest ez egy jó teljesítmény, amit most nyújtunk. Elcsíptük itt Csejtén Szászi Csabit, Batki Gyurival jöttél, hogy megy a verseny? Hát az év első versenye nekünk, ehhez mérten én azt gondolom, hogy mind a ketten jól lövünk. Gyuri bátyám kiemelkedően jól. Hát én úgy vagyok vele, hogy a lövészet egy nagy tanítómester, mert abban a pillanatban, amikor elhiszed, hogy tudsz lőni, abban a pillanatban visszanyal a fagyi. Hát itt is megtörtént néhányszor. Ilyenkor mindig föl kell állni a földről. Mit jelent, hogy visszanyalt a fagyi, mik történtek? Hát abban a pillanatban, amikor a koncentráció egy picit szétcsúszik, akkor a találatok már vagy meg nincsenek is meg, vagy pedig nem olyanok, amilyennek lenni kéne. Mondhatjuk, hogy a Bátori kupa az mindig egy ilyen évkezdő verseny. Hogy tetszik így a tél után? Hát nagyon jó pályákat építenek, ezt hozzá kell tenni, maximálisan kihasználják ennek a lőtérnek az adottságait. Én azt gondolom, hogy a Magyarországon megszokottól picit nehezebbek a pályák, ezért jobban kell figyelni, igyekszünk megfelelni az elvárásoknak, minél jobb eredményt elérni. Jó messze kerültünk Egertől, és itt most Csejtén megtaláltuk Eger szülöttét, Simon Lacit, és érdekes módon fegyver van az oldalán, ami ugye már nagyon-nagyon régen nem láttunk ilyet. Hogy érzed magadat a versenyen? Hogy sikerült eddig a verseny? Köszönöm szépen, nagyon jól érzem magam. Már nagyon vártam ezt a versenyt, tavaly is nagyon jól sikerült. Hál' Istennek nagyon magas színvonalú ismételten. Kicsit messze van, de a környezet és a pályák azok eleget tesznek minden követelménynek. Mi volt még a kérdés? Hogy érzed magadat tulajdonképpen? Tehát a squat hangulat jó-e, vagy nem jó? A squat hangulat az nagyon jó, hál' Istennek. Együtt vagyunk egy kisebb szlovák csapattal, illetve 5-en vagy 6-an magyarok a csapatban, a squatban. Nagyon jó a hangulat, a lövészetről inkább ne beszéljünk. Neked hogy tetszenek ezek a mozgók? Hogy megy neked? Eltalálod, nem találod, szereted, nem szereted? A mozgók, azaz a pályáknak a nehézsége, az szerintem tökéletes. Egy igazi, erős level 3-as meccsnek felel meg. Az, hogy nekem tetszik-e, az a baj, hogy ugye a mi fiatalságunk az amerikai filmeken nőtt fel, ahol a túlzók szó nélkül várba lehetett lőni. És ezt itt büntetik. Szóval ez felháborító szerintem. Úgyhogy IPSC szabályokon változtatni kell. Értem. És akkor hát ennyi. Miglész Jussit is megtaláltuk itt Csejtén. Az előbb végighallgattam egy taktikai megbeszélést erre a pályára, ami most következik neki. Hogy érzed magadat itt Csejtén? Kiválóan, Olivér. Miért váltották divíziót?
szerettem volna kipróbálni ezt a klasszik kategóriát. Jobban fekszik, mint a standard? Nem, még szoknom kell. A domborzat, az éghajlat, a technika. Hát már most, de mi köze mi köze? Szoftveres problémák. Mi köze a divíziónak a hegyek, völgyek? Nem, nincsen köze a hegyeknek, völgyeknek. Gyakorlatilag én standard kiskaliberben versenyeztem. Ugyebár ott vagy rohadt gyors vagy, és nagyon pontos, és nincs esélyed egyéb módon a nagy kaliberrel szemben. De ezért próbáltam itt a saját kiskaliberemmel megtalálni azt az összhangot. Hogy tetszenek egyébként ez a baromi sok mozgó, amit itt teletűnt? Ne is mondd, elképesztő technikás. Első pálya után ketté tört az irányzékom, úgyhogy mindjárt gyorsan pattintottam 2 miszt. Azóta próbálok. És akkor gyakorlatilag megy a verseny, még így egy sérült fegyverrel? Megy, mennie kell. Sérült kakassal, sérült irányzékkal, nem adjuk föl. Nem. Helyes, akkor sok szerencsét a tovább. Köszönöm szépen. Kivel nem találkoztunk hirtelen a magyarok között? Batki Györgyel, a magyar IPSC egyik legnagyobb példaképével. Gyuri, örülök neki, hogy megtaláltunk téged, mindig öröm téged lőni, látni. Hogy tetszik neked így a szezonkezdő Bátori kupa? Ez az év első versenye, nekem hibátlan, jók a pályák, kihívásosak, jók a versenyzők, örülök neki, hogy ebben az évben is versenyezhetem. Továbbra is standard majorben lősz? Változatlanul. Mennyire fekszenek ezek a mozgós, gyors pályák? Én azt gondolom, hogy egy 3-as versenyen kell, hogy legyenek mozgók, távoli célok, PT-s célok, amik igazán megosztják a mezőnyt, és nem egy ilyen nagyon könnyű kis verseny, egy 3-as szintű nemzetközi verseny. Nagyon sokan azt mondják, hogy valószínűleg, hogy meg fogod nyerni a divíziót. Te hogy érzed? Hát ezt nem tudom. Azért valamit csak érzel, tehát hogy jól mentek a pályák, vagy volt esetleg valami döccenő? Én azt gondolom, hogy viszonylag jól lőttem, de ezt nem lehet tudni, hogyha egy pontlövészetről, mint tudod, arról lenne szó, akkor tudom, hogy hány köregységet lőttem, mivel lehet a versenyt nyerni, de nagyon sokszor előfordult már, hogy egy rossz teljesítménnyel nyertem versenyt, máskor úgy éreztem, hogy ez kirobbanó forma volt, de mindenki másnak is, és mégsem sikerült a dobogóra se kerülni. Tehát ez IPSC-ben ez a érdekes, hogy itt nem lehet tudni sohasem, hogy mi az elég. Oké, akkor egy keresztkérdés. Lőttél-e miszt, lőttél-e no-shootot? Egy miszt lőttem pont az utolsó pályán. Ez azt jelenti, hogy akkor meg fogod nyerni, mert én itt mindenkitől azt hallom, hogy rengeteg PT-t lőnek, rengeteg miszt lőnek. Ha neked csak egy, akkor az jól ment, szólok. Hát reméljük, hogy így lesz, de ha nem, akkor sincsen baj. Várunk téged a dobogón a verseny végén. Köszönöm szépen, minden jót kívánok nektek. Hát ez volt az évkezdő, szezonkezdő 9. Bátori kupacsejt. Hát igen, végeztünk ezzel a versennyel, a magyarokkal. Na jó, én most összecsomagolok és elmegyek. Shoot